Sziasztok! Ez itt a Lehetőségek Podcast. Én Vas Nikolett vagyok. Sziasztok, én pedig Péli Roberta. Hát arra gondoltunk, hogy itt az év végén megosztjuk veletek, hogy mit teremtettünk idén. Úgyhogy mesélj, Niki, milyen teremtéseid voltak január óta, amit el sem tudtál képzelni? Hát nem kell messzire mennünk. Például te. Te voltál az egyik teremtésem, és minden, ami így veled együtt jött idézőjelbe. Amit végképp el sem tudtam képzelni, az az, hogy én ebben az évben BNU tanfolyamon leszek, rá pár hétre alapozón, rá 2 hétre az első 3 napos testtanfolyamon, majd Rómába a második 3 napos testtanfolyamon. Úgyhogy ezek egyáltalán nem voltak tervben. Jó volna, de az alapozó az volt terve, meg a Being You-t azt nagyon régóta szerettem volna. Az már így évek óta nagyon régóta szerettem volna. Csak sajnáltam magamtól ezt az összeget. Tehát inkább azt mondom, hogy erre sajnáltam ezt az összeget, mert mondjuk ezt az összeget egy nyaralásba simán befektetem, de hogy én most elmegyek 3 napra, nem volt így a világomban ennyi összegből, vagy ennyiért, és hát azt meg végképp nem gondoltam, hogy én utána alapozó, meg 2 testtanfolyam, ami ugye azért, ha összeadjuk, több millió forint. 4 Én is belegondolok. És ugye kellett még a szállás, meg az étkezés, meg a repülőjegy, meg minden egyéb is, úgyhogy elég jól sikerült, úgy gondolom, ez az idei év. Igen. És neked? Én is, ahogy belegondolok így, hogy emlékszem, hogy januárban azon gondolkodtam, hogy mit kezdjek, mit csináljak, és akkor január elején jött az, hogy oké, akkor csináljak meg még egy bárszt, mert nekem eddig csak egy bárszom volt, ugye, amivel ugye kezelhetsz másokat, és úgy gondoltam, hogy nekem szükségem van bárszra, ott abban a kis faluban, ahol én vagyok, és hát így feldobtam a labdát, hogy kiad nekem kezelést egy ilyen Facebook csoportba, és akkor senki nem jelentkezett. Aztán így beugrott, hogy hát mi kellene az, hogy én tartsak bársz tanfolyamot, és akkor minél több bárszos legyen, akkor tudunk cserélni, akkor hát és akkor minden is beugrott itt a kis valóságomba. És hát akkor elkezdtem azon agyalni, hát akkor egy bársz tanfolyam, hát oké, ismét leáron, majdnem 60 000 forint, akkor azt spóroljam össze. Hát ugye most egyedülálló anyaként vagyok, úgy voltam valami, jó, hát akkor összekuporgatom, tudom. Még az akkori pénzügyi valóságomban. Oké, megcsináltam az egyiket. Jó, hát akkor ezt megcsináltam, hogy gyorsan meg kell csinálni még egyet, aztán még ki kell fizetni egy licenszát ahhoz, hogy oktasd. Úgy voltam vele, valahonnan összeszedem rá a pénzt. Úgyhogy folyamatosan abban voltam, hogy teremtsem a pénzt arra, hogy megcsináljuk még egy tanfolyamot. Hát akkor megint kifizettem, ugye, na, és akkor ugye már megvolt ugye a 3 bárszemély feltétele ahhoz, hogy oktathass. Akkor azon voltam, hogy de majdnem 150 000 forint csak a licenzdíja, hogy oktasd, és ez csak egy év. Erre honnan szedjek pénzt? Azon voltam, hogy meghirdetem a tanfolyamot, majd bejön, nem tudom. Szóval így rengeteg kérdés volt bennem még ez január-februárban, hogy úristen, hogyan szedem össze a 152 000 forintot is. Aztán végül kölcsönkértem, képzeld el, a licenszemre. Kölcsönkértem az öcsémtől pénzt, de azóta kifizette, mert mindig azt mondta, hogy jövet, én is mindig adtam neki, most úgy volt, hogy kifizettem, és mondtam neki, jó, hát mondom, pár nap és visszautalom, mondom, bejelentkeztek a tanfolyamon, és akkor visszautalom neki, most adott nekem 150-et, de ugye az Access tanfolyam gyorsan összejön, úgyhogy 8 fő volt az első bársztanfolyamon, úgyhogy nagyon gyorsan visszajött, úgyhogy 8, azt mondja 8 fő, na mindegy. Szóval, hogy így gyorsan összejött rá a pénz, és akkor vissza is adtam neki persze, de az akkori pénzügyi valóság az, hogy úristen, 1 nap alatt ennyit kerestem, ennyit be tudok fogadni, és ilyen wow, mint hogyha így az egész minden így kitárt volna. Tehát most, hogyha vele gondolsz, egy főre a bársz tanfolyam ugye 114 000 forint, ugye, akik nem végeztek még bárzt. És amikor 1 nap alatt be tudsz fogadni több 100 000 forintot, az nekem egy ilyen wow volt az életemben, és szerintem így jött ez az alapozót, beteremtettem a 3 napos, és egyikre se tudtam azt, hogy úristen, ezt hogyan fogom kifizetni, vagy hogy
honnan fogok rá pénzt teremteni, vagy hogy honnan jön ez az egész, aztán jött egy csomó lehetőség, aztán egy csomó munkából simán meg tudtam teremteni, de hogy ez januárban szerintem még nem volt az én valóságomban, hogy ennyi pénzt tudok teremteni, és több millióról beszélünk most fél év alatt, szóval, hogy ez ilyen, nagyon ránc ki a hideg, és egyébként, te elismerted már magad? Igen. Ezért, hogy ilyen, wow, elismerés, és hogy nagyon hálás vagyok az Accessnek ezért, hogy kitágította a valóságomat, és a befogadásomat, a hitrendszeremet, a nézőpontjaimat, szóval, hogy ilyen elképesztő. Aztán meg ugye most utoljára beteremtettük ezt a Rómát, és ott is úgy voltam vele, hogy én nem érdekel, ha a fene-fenét azok is ott leszek, szóval igen, aztán nagyon gyorsan kifizettük a repülőt, a szállást, és hát még ott voltunk Rómában. Hát ott még a költőpénz, hát akkor még voltak problémák itt a bőröndömmel, de hát, igen. Szóval igen, minden is. Ugye azt szoktuk mondani az Access-be, hogy ne a pénzügyi valóságod alapján válasz, hanem válasz, és az univerzum majd hozza hozzá lehetőségeket, az pénzt, és akkor így... Hát brutál hálás vagyok ennek az univerzumnak. Tényleg, tehát hogy életemben nem gondoltam volna, hogy ennyi pénzt tudok én is teremteni, és ha úgy észreveszem, de könnyedén örömtelien, és ragyogva tudom ezt teremteni, és igazából élvezni ezt, hogy így tudok, és annyira imádok adni, és az embereknek, és tényleg ilyen könnyed ez az egész. Úgyhogy én, amit ebből az egy évből kaptam, ez valami tényleg a választásaim, a teremtéseim, és tényleg ez a csoda. Ennél már csak szerintem jobb lehet. Hogyan lehet? Ez még ettől is jobb. Mindig ezt teszem fel, mindig ezt a kérdést. Én is. És az a durva, hogy te voltál az egyik ember, aki ugye nyitott egy nagyot ezen a pénzügyi valóságomon, amikor közölted a Being You meg az alapozó után, hogy 2 hét múlva test tanfolyam. Hát oda nem tudom miből, de ott leszek. Én is így voltam, amikor azt mondtad, hogy lefoglaltam a szállást, lefoglaltam a... Jézusom, mondom, tegnap beszéltem ezzel a nővel, hogy kimegyünk Rómába, ez már megvette a repülőt, meg mondom, miből teremtek rá pénzt? Oké, teremtsünk. Már kifizette, úgyhogy legalább ki kell fizetnem. Szóval, hogy ilyen brutál. Yeah. Rángatjuk egymást. Mind a kettőnknek a holnapja következőleg. Szóval, hogy igen, elképesztő, amit így egymással is művelünk, meg szerintem így az életben is, amit így tudtunk teremteni az elmúlt, vagy nem is olyan rég, fél évben. Most úgy belegondolok azt, hogy és ugye májusban végeztük el? Május, június, július, augusztus, 5 hónap alatt? Igen, szóval, hogy 5 hónap alatt több millió forintot kifizettünk azért, hogy itt legyünk. Igen. És hogyan lehet wow. is jó? Igen. Elismerem, hogy milyen ügyesek vagyunk. Elismerem, hogy nagyon jó teremtők vagyunk. És hogyan lehetne ezt még ennél is jobb. Na szóval a római reptéren volt egy olyan, hogy priority bőröndöm volt, és nem priority jegyű volt. Így elég sok pénzt kellett fizetnem azért, hogy kivigyem azt a bőröndöt, meg haza is hozzam. Szóval, igen, de az volt bennem, hogy oké, kifizetem ezt a pénzt, oké, de a 10 milliószorosat kérem vissza, mert mondom, és így olyan könnyedén kifizettem. Igen. Szóval, hogy így bennem volt ez, oké, most elvesztem azt a pénzt, de nem volt bennem az, hogy elvesztem, úgy voltam, hogy oké, majd a 10 milliószorosat kapom vissza, és akkor mit tudok ezzel teremteni, de hát megtanultam, hogy priority-ben Szóval visszafele már priority-vel jöttem, így sem volt olcsó, de ez sokkal olcsóbb volt ahhoz, amit fizettem. De igen, szóval igen. Úgyhogy ez a pénzügyi valóság kitágítása volt szerintem az idei évünk. Jelszava. Igen. Ugye én azért több mint 10 év... Más kocsira költeni, tanfolyamra. Az utóbbi 10 évben ugye az önfejlesztés a szenvedélyem minden irányból is, és nem csak az Access, hanem minden más irányból is. Tehát voltam királynő képzőtől elkezdve, tényleg mindenhol. Tehát
A nőiességemen is nagyon-nagyon sokat változtattam, a nézőpontjaimat törölgettem ugye az Access-szel, akkor volt külön mindenféle pénzügy, meg ilyen, tehát mindenféle irányba ugye önfejlesztek több mint 10 éve, és például a pénznél egyébként annó már 10 éve is ezt mondták, hogy légy hálás azért, hogy kifizethetted mondjuk a villanyóra csekkedet, be tudtad fizetni, mert hogy egyrészt te már előre megkaptad a szolgáltatást, és vagy mondjuk meleg volt, a légkondi úgy szintén ugye villanyon működik, vagy tök mindegy gáz, és akkor azt fizetted ki, a fűtést, szóval, hogy egyrészt előre megkaptad a szolgáltatást, és utólag fizetsz, másrészt pedig, hogy légy hálás, hogy ki tudtad fizetni, és ugye a hála bevonz több pénzt, meg ismerd el magadnak, hogy ugye megteremtetted rá a pénzt. Most tök mindegy, hogy egy 3000 forintos csekkről beszélgetünk, vagy egy 550 000 forintos tanfolyamról, de hogy az elismerés. Ugye a felismerés, hogy tényleg megcsináltam, aztán meg elismerem magamnak, hogy megcsináltam. Én ezt igen azzal játszottam, hogy amikor kiadtam a boltba a pénzt, igen, én tök hálás voltam azért, hogy annak a pénztárosnak én a fizetéséhez hozzáadhatok, mert ugye ő abból vesz ki. Úgyhogy nekem ez volt annó a nagy pénzügyi a valóság visszaváltása, hogy nem az, hogy kiadom a pénzt, hanem én valakit ezzel támogatok. És nekem ez így tökre megváltoztatta itt a valóságomat, hogy ez így teljesen más. Igen. Ugye kiadunk, de mi van, hogyha teljesen más energiából adsz ki, hogy a hála energiájából, vagy ugye pont így, hogy ugye visszakérjék. Én nekem amúgy imádom a csajokat a női körben, amikor adják a pénzt, akkor mindig mondom neki, a 10 milliószorosat érjen vissza hozzád. És akkor valahogy így átadja az egyik a másikon, akkor kérem vissza, miért vissza ki? Hagy mondjam neki így. Yeah. Szóval mindenki várja ezt a mondatot. Mindig mondom, a 10 milliószorosat érjen vissza hozzátok. És olyan hálásan tudják odaadni, alig akarják, hogy így dobják nekem a pénzt, de hogy mindegyik teljesen más energiával adja a pénzt, és annyira jó ezt a... Nekem is szokták mondani, úgyhogy tök jó. Hát jó. Ez a jó. És a másik oldalról meg az előbb az jutott eszembe, hogy a bevételnél is, tehát hogyha jön be pénz, ugye én pénzügyesként is dolgozom még jelenleg, és hogy amikor mondjuk jön be pénz egy vevőnktől, akkor ugye hálás vagyok azért, hogy ugye egyrészt nem kell csesztetni, hogy fizessél, már lejárt a fizetési határidőt, nem tudom mi, hanem ugye, hogy bejött a pénz, és hogy mindig legyünk hálásak azért, ami bejön, mert hogy ott is ugye jöhet a 10 milliószorosa is akár. Így van, és én még szoktam kérni, hogyan lehet ezt még ennél is? Igen, meg szoktuk versenyeztetni napi szinten a bankszámlát, hogy melyik tud többet termelni. A bankszámlákat, ugye. Úgyhogy van egy csomó. Meg amikor mondjuk tartozása volt a cégnek, majd hogy a vevők tartoztak a cégnek, akkor mondtuk, hogy jó, akkor kérem az összes kintlévőséget most. És szóltam a cégnek, hogy akkor szerezze be az összes kintlévőségét most. És akkor ez volt a háttérképem a gépen. Én pont múltkor küldtem neked azt, hogy mi van akkor, hogyha mi az energiahúzás tudunk lenni, hogy másoknak beteremtjük azt a pénzt, amit ugye nekünk szeretnének adni egy tanfolyamra, egy kezelésre, vagy bármi, de mi van akkor, hogyha mi meg tudjuk teremteni az embereknek azt, amire nekik szükségük van, vagy bármi. És a másik, hogyha tehát, hogy ha negatívból szeretnétek teremteni, az sosem lesz jó. Ha a hiányból nem tudtok teremteni, szóval, hogyha arra fókuszáltok folyamatosan, hogy mit nincs, mennyi mindened van, adósság, vagy bármi igazából, most ugye a pénzügyekről beszéltünk, akkor a negatív, a hiányból egyszerűen nem fogsz tudni teremteni. De, ha felteszed kérdésbe, hogy oké, mi más lehetséges, vagy hogy milyen választási lehetőségeim vannak most, vagy univerzum, oké, kérem a pénzt rá, vagy hogyan tudnám ezt megoldani, vagy bármi, akkor ott jönnek a lehetőségek. És szerintem ez egy óriási kulcs, amikor nem a hiányból próbálsz megteremteni, ahogy pár epizód ezelőtt
beszéltük, hogy toljuk a kis bevásárlókocsinkat, és akkor belerakjuk a szeretetet, az ölelést, a hálát, a pénzt, a bármit, és akkor elkezdett tolni ezt a kis kocsit, és akkor igazából ebbe csak a hála, a pozitív energia van be. Nekem ez mindig olyan, mint egy mágnes, és akkor igazából pont ezt vonzom be. Viszont, hogyha a hiányt rakod bele, akkor igazából csak a hiányod van. És nekem ez olyan, ez a bevásárlókocsi, hogy ez folyamatosan megy. És ha hiányt rakom bele, hát én azzal nem akarok utazni, vagy nem akarok menni. Szóval ezt inkább kiteszem. Úgyhogy mindig az legyen előttetek, hogy mi más lehetséges, vagy a hála energiája, de a pénz energiája is úgy legyen bennetek, hogy ne a hiány energiájából, hanem egy teljesen más térből. Oké, legyen az, hogy most nincs pénzed. Oké, akkor mi kellene az, hogy legyen? Vagy milyen más választásaim vannak? Honnan jöhet még be? Honnan tudok befogadni? Vagy tehát, hogy igazából a befogadásod, a nyitottságod, az energiád az, ami a pénzt fogja hozni. És minden is. Szóval, hogy én ezt az évre ezt ajánlom. Vagyis, hogy ezt tanultam szerintem. A befogadás, a hála, és hogy mindig a hálából és a pozitív energiákból teremtünk. A hiányból nem tudunk teremteni. Igen. Ugye nekem kint is van az irodámban, hogy honnan jöhet még pénz, amiről még sosem gondoltam volna. És ezt így minden nap látom. Meg van pénzem lóvéra. Igen, de a befogadásod is. Igen, és a befogadás. A befogadás is nagyon fontos ahhoz, hogy ugye pénzt tudj kapni a munkádért, értékeljék a munkádat, meg kapd a munkádért a pénzt, és a többi, és a többi. Főleg ugye nekünk szolgáltatóknak az elején mindig nehéz talán pénzt kérni, hogy hát de, igen, de ez nekem sem volt, ez csak, hogy sok ember ugye így kezdi, hogy nem értékeli önmagát. Igen, tehát, hogy jó, hát csak ennyit csinálok, meg kérjék érte 20 000, de tehát, hogy te több milliót beletettél, miért ne kérnél el érte 20 000? Meg az életét fogod megváltoztatni egy kezeléssel is akár, szóval. Igen. Úgyhogy honnan jöhet még pénz a jövő évre? És hát kíváncsi vagyok, mit tartogat nekünk a jövő év. Én is. Wow. Milyen csodákban lehet részünk, és hogyan lehet jobb a jövő év, mint az idei volt. És nagyon hálás vagyok érted ebben az évben. Én is érted. És hát nem mellesleg ugye idén született meg a podcast is, úgyhogy szerintem teremtettünk egy csomó mindent. Így van. Fú, pénzt, podcastet, mindenféle jó dolgokat. Örömöt, ragyogást, mindent is. Úgyhogy hogyan lehetne még ettől is jobb a jövő év? Hát akkor kellemes ünnepeket kívánunk nektek, és egy még csodásabb 2026-ot. Így van. Wow, szóval. Igen. Kívánnál-e valamit te is a nézőknek? Hogyan lehetne ez még ennél is jobb? Szerintem ennyit. Jól van. Hát akkor jövőre folyt köv, és boldog új évet mindenkinek. Sziasztok! Sziasztok!